Talpamon keresztül gyógyító fehér fény áramlik a testembe. Testem minden sejtjét átjárja ez az energia. Jobb oldalamon megjelenik Mihály arkangyal piros színű fényeivel. Belélegzem Mihály arkangyal piros színű energiáját, és hagyom, hogy testem minden sejtjét átjárja ez az energia. Mihály arkangyal erőt ad, vitalizál, energiával tölti fel a testjeimet. Mélyeket lélegzem, és hagyom, hogy mindhárom testem csakráit átjárja ez a gyógyító energia az éterikus máson keresztül. Most bal oldalamon megjelenik Rafael arkangyal, a levegőelem arkangyala ibolya színű fényeivel. Belélegzem Rafael ibolya színű lángjait, és hagyom, hogy testem minden sejtjét átjárja ez a gyógyító energia. Érzem, ahogy Rafael gyógyító energiája mindhárom testem csakra rendszerét átjárja és tisztítja az éterikus máson keresztül. Belélegzem a csakráimba ezt az energiát. Hátam mögött most megjelenik Gábriel arkangyal kék színű fényeivel. Belélegzem Gábriel kék színű fényeit, és hagyom, hogy testem minden sejtjét átjárja ez az energia. Mindhárom testem összes csakráját áthatja a világos kék színű fény, ami az érzelmeimet gyógyítja az éterikus máson keresztül. Magam előtt megjelenik Uriel arkangyal ezüstfehér színű fényeivel. Belélegzem Uriel ezüst színű fényeit, és hagyom, hogy mindhárom testem csakra rendszereit átjárja ez a gyógyító energia. Látom, ahogy ez az ezüstfehér színű fény beborítja az összes testem csakráit az éterikus máson keresztül. Mélyeket lélegzem. És most fejem fölött megnyílik az ég, testemet beborítja egy fénynyaláb, elkezdek ebben a fénynyalábban emelkedni, egyre magasabbra és magasabbra. Egy nagyon magas hegységgyógyító fennsíkján találom magam, nagyon magas itt a tudatossági szint, az energiaállapot, nagyon erősek a gyógyító energiák. Itt a gyógyító fennsíkon, a gyógyító templomba most behívom azokat az embereket, akikkel nézeteltérésem vagy konfliktusom van. Néven szólítom őket, és látom, hogy megjelennek előttem. Boldogok és kiegyensúlyozottak. A szívcsakrámból most gyógyító krisztusi fény, aranyszínű fény borítja be ezeket az embereket. Tartom őket a fényben. Látom a boldogságukat, az örömüket. Lehet, hogy a fizikai szinten nézeteltérésünk van, de egy magasabb szinten szeretem őket. Tartom őket a fényben, és minden jót kívánok nekik. És most feloldódnak ezek az emberek ebben a krisztusi fényben. Megjelenik előttem egy oltár, és az oltárra kiteszek egy dobozt.
Ez a tudatalattimnak az a része, amiben az elementáljaimat hordozom. Az oltár másik oldalán megjelenik Jézus Krisztus, a nagy gyógyító. Éterikus kezeiből gyógyító, aranyszínű fényt, krisztusi fényt bocsát ki a dobozomra, és gyógyító fényben tartja, egy gyógyító fénygömbben tartja az elementáljaimat. Érzem, ahogy az elementálok gyógyulnak. Egyre tisztábbak lesznek, egyre pozitívabbak lesznek. A végén már csak teljesen tiszta elementálok maradnak a tudatalattimban. Békét, harmóniát, igazságot, bőséget, egészséget teremtő elementálok maradnak. A nagy gyógyító visszavonja a fénygömböt, megtörtént az elementálok tisztítása. Én megköszönöm neki a gyógyítást. Visszahelyezkedek abba a fénynyalábba, amin keresztül ide feljöttem, és visszatérek kiindulási helyemre. Megköszönöm a gyógyítást a 4 arkangyalnak. Érzem, ahogy Sámuel smaragdzöld színű fénye a föld középpontja felől beáramlik a testembe a talpamon keresztül, és betölti azt. Teljesen visszatértem a fizikai testembe. Elszámolok 3-ig, és 3-ra kinyitom a szemeimet. 1, 2, 3.